kívánok mindenkinek! Én Tomcsis Tímea vagyok, a Feeling Finder munkatársa. Pár napja indult el az oldalunk, és azért vagyunk itt, hogy ezt az alkalmat megünnepeljük, illetve hogy egy kicsit jobban megismerhessék, hogy mi is az a Feeling Finder. Úgyhogy ez egy rendhagyó esemény, mert egyben közönségtalálkozó és sajtótájékoztató is. A műsor után lehet majd kérdéseket feltenni, a közönség is nyugodtan tehet fel kérdéseket, de előtte egy kis interaktív színházi előadással vezetjük fel, hogy mi is az a Feeling Finder, mire lehet használni ezt az oldalt. A programban szerepel Csernyus Imre és a Momentán társulat, úgyhogy szólítanám is Imrét, hogy ő is üdvözölje önöket, és aztán kezdődik a műsor. Nagyon köszönöm, hogy eljöttek ezen a szép délutánon, és pont azon gondolkodtam közben, hogy hogyan is kezdjem ezt, mert rengeteg előadást tartok országszerte erről, amit most majd itt látni fognak, de hogy ez a Feeling Finder, ez micsoda, én imádom a meglepetéseket, és sőt a váratlan szituációkat, mert azt tapasztalom, hogy ilyenkor mutatkozik meg, hogy a másik ember milyen, és éppen ezért kérem a közönség soraiból Bucsi Pétert, aki nem tud róla, és ez egy abszolút meglepetés neki, mert általában ismeretlenül szoktam oda menni emberekhez, aki gyere fel, el is vörösödött, látjátok, el is vörösödött, tehát ő volt az az ember, akivel egyszer egy szálloda haljába két és fél évvel ezelőtt leültünk dumálni. Péter, mondd el, hogy miért kerestél meg, mert ez nagyon fontos, mert egyébként nem lennénk itt. Inkább azt mondom el, hogy hogy nem akkor találkoztunk először. Jó, de ott ültünk le először konkrétan dumálni. Amikor legelőször találkoztunk, az egy kis kávézóban volt, és feszült? Meg... Pedig a párkapcsolat, az kb. Így indul, urak, hölgyek. Tehát ilyen váratlan szituáció, két ember találkozik, még soha nem találkozott, azzal a különbséggel, hogy a Péterrel már ismerjük egymást egy jó ideje, de ezek a váratlan szituációk fogják megmutatni, hogy valójában milyenek vagyunk. Most a váratlan szituációt kétféleképpen lehet kezelni. Az egyik az, hogyha én tudom, hogy milyen erőforrásokkal rendelkezem, a másik, hogyha nem. De visszatérve a sztoriára. Tehát a sztorim az kitaláltunk annak idején milyen barátommal, vagy volt egy olyan gondolatunk, hogy csinálunk egy olyan kütyüt, ez a kütyű, ami jelez, hogyha a közelében van valakinek olyan ember, aki nagyon jól illik hozzá valami titívünk rendszer szerint. És ezt már jó régen kitaláltuk, csak ugye nem lehetett megvalósítani sokáig. És 2,5 évvel ezelőtt gondoltam arra, hogy mégiscsak meg kell ezt csinálni, de tulajdonképpen jobb lenne, ha előtte csinálnánk egy portált, ami egy komolyabb személyiségteszten felmér mindenféle tulajdonságát az embernek, és ezt elmeséltem Imrének, hogy szeretnénk mert kértem egy találkozót, elmeséltem, és Imre ott ült a kávézóban, és így... Ültem a kávézóba, és hogyha most megfigyelik a Petit, tehát most lefogyasztom a szituációt, és nézzük meg a pasit, hogy milyen. Elkezdett, a feszültségtől elkezdett kiszáradni a szája. Észrevették? Cuppog is. Tehát... Na most, valójában ez az egész oldal, ezeket a nagyon finom jeleket próbáljuk, nem csak próbáltuk, hanem megfogalmaztuk, mint ahogy meg is, amikor elkezdtünk erről beszélni, hogy lesz ez a sajtótájékoztató, meg a közönségtalálkozó, hogy valójában az internetes ismerkedés alapjait nem csak próbáljuk, hanem tesszük aránylag átláthatóvá. Mert azt tapasztaltuk,
hogy igazából a mai kor embere tele van egy csomó félelemmel. És nagyon sokszor nem tud spontánul reagálni egy adott szituációban, és mindezt az önismerettel lehet fejleszteni. És amikor a Péter felvezette nekem ezt, hogy mit szeretne csinálni, ültem, agyaltam, hogy most ez... Közben én azt gondoltam, hogy analizálja a lelkem legmélyét is közben, próbálok valamit. Esküszöm, agyaltam, mert először nem értettem, hogy miről van szó, utána megértettem, és igazat adtam neki, mert ő azt mondta, hogy az ő indítatása az volt, hogy azt látja, hogy ma Magyarországon elképesztő nagy problémák vannak a párkapcsolat terén. És az összeismerkedést megkönnyítő honlapot szeretne létrehozni. És agyaltam, és mivel én soha nem voltam ilyen ismerkedési szájton, azt mondtam, hogy én egyetlen egy módon tudok neki ajánlatot tenni, tehát egy olyan tesztet, önismereti tesztet szükséges létrehozni, ami akár húsba vágó kérdéseket is feltesz, és hogyha egy ember erre őszintén válaszol, akkor már ez egy kellő alap lesz ahhoz, hogy azt, amit a Péter szeretne, az egész folyamat elinduljon. És éppen ezért a Feeling Findernek az egyik legfontosabb kritériuma az őszinteség, a bizalom és a korrektség lett. És azóta elmúlt 2,5 év, és hála Istennek, hogy ezt mind a teszt, meg a szájt szintjén sikerült megőriznünk, és a jövőben is ez az egyik legfontosabb kritériumrendszerünk lesz. És hogy miről szól ez az egész, hát felmennek a szájtra, meg fogják látni. Egyelőre azt látjuk, hogy, de a számokat te is sokkal jobban tudod, hogy mit mutatnak a számok, 3 napja megy élesbe a dolog. És eddig közel 3000 regisztráltak 3 nap alatt, és szorgalmasan töltögetik a teszteket, és különböző tesztek vannak különböző csoportoknak. Most úgy döntöttünk az elején, kedden indult, ezen a héten kedden, hogy egy hetet várunk, gyűjtsük azokat a felhasználókat, akik ki is töltik a teszteket, hogy valójában lehessen böngészni a portálon, mert ugye, hogyha kevés felhasználó közül lehet választani, akkor az élmény az nem annyira jó. Ezért jövő kedden azoknak, akik most kitöltötték eddig a tesztet, vagy még ki fogják tölteni keddig, azoknak kedden megnyitjuk a keresés lehetőségét. Tehát a keresés az nagyon izgalmas lesz, mert ez úgy néz ki, hogy egy elég izgalmas tesztet töltök ki, majd kapok egy indexszámot. És akkor találok valakit, mert 6 csoport van, és akkor, hogyha én párkapcsolatot keresek, akkor ráklikkelek valakire, akinek szintén van egy indexszáma, és akkor egy elég bonyolult, nekem bonyolult, én orvos vagyok, nem matekos, és akkor az kiad egy összeillőségi indexet, és az már egy nagyon fontos alapot jelent mind a két embernek, hogyha én ránézek valakire, például oda megyek ez a kisasszonyhoz, és akkor mi ketten például egymásra nézünk, és akkor azt mondjuk, hogy az összeillőségi index 75%. Hát nem lehet 100%, mert ahhoz Istennek kéne lenni. Azok meg nem vagyunk, és akkor elkezdek agyalni, hogy 75%, 25%-ban nem ülünk össze, de 25% az feltételezi az alkalmazkodást, ami minden egyes kapcsolatban elengedhetetlen. De, hogyha én egy másik portálon kezdek el ismerkedni, ilyen nincs, és akkor két ember vaktába tele félelemmel közelítik meg egymást, hogy úristen, most a pasi, most meg akar gyújni, vagy valami mást szeretne. És éppen ezért szétválasztottuk ezeket a dolgokat, mert aki csak alkalmi kapcsolatot szeretne, az csak egy csoportban mozog, és nincsen átláthatóság, tehát nem tud átmenni abba a csoportba, akik mondjuk komoly kapcsolatot szeretnének.
Tehát képzelj, kisasszony, a 75%-kal az már elég sok, és akkor azzal lehet már kezdeni valamit. És hát emögött meg rettenetesen sok munka van, iszonyú sok munka, nagyon sokan vagyunk benne. Szólítsd őket, és akkor utána kezdődhet a Momentánnak a dolga, ott elkezdünk dolgozni, nekik is meglepi, hogy ide kiállnak, legalább megtapasztalják, milyen színpadon állunk. Tehát következzen a Szűcs. Szűcs úr, hol van? Gyere Szűcs úr! Legalább meglátják, hogy kik azok az emberek, akikkel rengeteg munkaórát eltöltöttünk együtt. Ő se bírja a reflektorfényt, te is vörösösd. Hát nem mondtam el nektek, hogy ilyen meglepetést tervezek, de én úgy gondoltam, hogy ez így korrekt. Persze. Köszönöm most. Akkor hívd a következő ember, Béla. Ő mely tapasztalt média szakember, ő ehhez hozzá van szokva. Igen. Látják, vénróka. Bújtsuk a következő. Csillag úr hol van? Csillag van. Elképesztő sok pasi dolgozott ezen. De van egy legalább 5-6 csoport, akik most nincsenek itt még. Igen. Ez nem lesz teljes ez a... Na, este is vörösöd zajlátom. Jól bírjuk a feszültséget. Igen, és ki van itt még? Még vannak páran. Minden? Persze! Akkor gyertek egyszerre szerintem. Timi, Viktor. Akkor most már másik Viktor is. Ugye, hogy meglássák azt, hogy amikor ráklikkelnek erre a szájtra, és elkezdik a tesztettől nézni, hogy Dani, Iván, tehát hogy lássák azt, hogy ami egyszerűnek tűnik, egyszerű is. Csak ami a csapatunk erénye, hogy megbízunk egymásba, és hittünk egymásba. Én általában minden kapcsolat alapja. Tapsoljuk már meg magunkat. Hát itt vannak az urak és egy hölgy, akivel valószínűleg még sokat fogunk dolgozni, mert ezt a portált továbbra is szeretnénk csiszolni és finomítani, és rengeteg tervünk van, hogyan tudjuk teljesebbé tenni majd egyszer, amikor két ember egymásra néz. És ez nem azt jelenti persze, hogy akkor automatikusan ki fog alakulni a szikra, de mi mindent meg fogunk tenni, hogy ezt az egész kavalkádot, vagy ahogy egyesek pokolnak érzik, hogy egyszerűbb és átláthatóvá tesszük. Tegyük. Szóval nagyon köszönöm, hogy meghallgattak engem, nem terveztem, spontán ötlet volt, hogy kihívjam őket. Én egyébként a spontanitást azért imádom, mert én azt vallom, hogy abban van az életnek a sava borsa. Tehát spontanitás nélkül élni, unalom és szürkesség, és olyankor tele vagyok egy csomó félelemmel, meg görcsökkel, és ez nem tesz jót se nekem, se majd annak az embernek, akivel egyszer találkozok, akivel azt gondolom, hogy ma majd le fogom élni az életemet. Na és akkor most következik, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. És most már átadom a szót, ahol én is vendég vagyok. Lenyugodtan. Üdv mindenkinek! Én Bódi Gergő vagyok, a Momentán Társulat műsorvezetője, ahol pedig zajlik ez az egész esemény, ez az Intro, a Momentán Társulat otthona. Két gyors kérdés az elején, hogy okoz-e valakinek zavart az előterében, hogy mostantól kezdve tegeződünk, mert tegeződve egy kicsit könnyebb beszélgetni, meg játszani. Köszönöm szépen. Másik kérdés, hogy van-e köztetek olyan, akinek már van bármilyen Momentán társulatos élménye? Tehát láthat esetleg tőlünk előadást. Aha, vagytok páran. Jó. Többieknek mondom, hogy
mi 2003. november 11-e óta játszunk interaktív improvizációs színházi esteket, mi azt jelenti, hogy minden alkalommal az adott közönség ötletei alapján rögtönzünk játékokat, jeleneteket, szituációkat. Az a Momentán Társulat mottója, hogy mi sem tudjuk, mit teszünk 5 perc múlva, és tényleg nem tudjuk, mert hogy minden est teljesen spontán módon alakul, hogy Imrére reagáljak, tehát nem tudjuk még 7 órakor, vagy most éppen fél 4-kor, hogy mi fog történni velünk, ez majd rajtatok fog múlni. És arra gondoltunk, nekünk most már van ez a színházunk, 3 éve az impro, itt van havonta 7-8 előadás, és van nagyon sokféle improvizációs előadásunk, és van egy olyan, aminek az a címe, hogy Fröccs, és az alcíme az, hogy ez egy interaktív lélekbúvárkodós este. Itt ezen a Fröccs előadáson az szokott történni, hogy mindig veszünk egy témát, onnantól kezdve, hogy multi vagy nem multi, jó dolog multinál dolgozni, vagy nehéz dolog, vagy mint a szexuális tabusba kapcsolatban, és így tovább. És ezt a témát így körbejárjuk a közönség segítségével, a közönség ad nekünk mindig ötleteket, mi pedig megpróbálunk erre szituációkat játszani. És arra gondoltunk Timivel, Péterrel, Imrével és az egész csapattal, hogy talán ebben a mai napban beleférne egy kis játék, mert hogy aktivizálódott a honlap kedden délután, és akkor megpróbálnánk benneteket is teljesen aktívvá tenni, meg mi magunkat is itt a színpadon, és kezdjünk el, ahogy Imre mondta, egy kicsit dolgozni. Mert hogy ha valaki, és aztán cáfolj meg, ha nem így van, ha valaki el akar kezdeni ezzel a kapcsolati böngészővel dolgozni, vagy el akar kezdeni akár párt, akár barátot, vagy alkalmi kapcsolatot találni egymásnak, azért nem árt, ha alapvető önismerettel rendelkezik, és tudja, hogy ki vagyok én, hogy vagyok én a világban, mit akarok, kit akarok, milyen embert keresek, tehát azért ezt tisztázni kell. Úgy arra gondoltunk, hogy az önismeretre fókuszálunk a következő 35-40 percben, és várjuk a ti segítségeteket. Viszont, mivel szerintem nagyjából párosával ültök, terveztem az elejére egy nagyon egyszerű játékot. Azt szeretném kérni, hogy mindenki kapja el vagy a jobb vagy a bal oldalán ülő ember, tehát mindenkinek legyen egy párja. Jó? Nem ismered a melletted ülőt, nyugodtan mutatkozz be, itt a lehetőség. Ha már esetleg ismered, akkor nem tudom, csókold meg, vagy nyomj egy balackot a fejére, vagy a vérmesek azt is csinálják, hogy bemutatkoznak és megcsókolják a mellettük ülőt. Tehát ezt még így egy kapcsolati böngészős délutánon tudom javasolni. Nagyon egyszerű lesz a játék, és ennek a healingbinder.com-nak, ennek az egész kapcsolati böngészőnek ugye az a lényege, amit már az Imre is az előbb mondott, meg a Timi, meg a Péter is, hogy egyezéseket néz, különböző tesztek alapján megpróbálja felmérni, hogy ki keres, kinek lenne jó, és hány százalékos az, ami lefedi az egyiket a másikban. Úgyhogy ilyen játékkal készültem, föltennék nektek mindenféle kérdéseket, adok hozzá 2 opciót. Ilyen bonyolultságra gondoljatok, mint hogy mit szeretsz jobban, a sárga dinnyét vagy a görög dinnyét, 1, 2, 3, és azt szeretném kérni, hogy 3-ra mindig mindenki válassza ki a 2 opció közül azt, ami rá jobban jellemző, vagy ami neki jobban tetszik, és azt mondja bele a partner arcába. Jó? Ezért mondtam, hogy jobb, ha bemutatkoztok egymásnak, mert beleordít a szart a másikba. És ez egy ilyen versenyjáték is, ugyanis ha ugyanazt mondja, egyetlen játékszabályban, hogy nem ér megvárni, hogy mit mond a másik, 3-ra egyszerre kell mondani, és ha ugyanazt mondtátok, akkor van egy pontok. Jó? És így meglátjuk a végén, hogy ki kivel egyezik ilyen hirtelen. Timi és Imre, játszanotok kell, tehát ki nem maradjatok a jobbból, akár ülve, akár állva, mehet? Mindenki forduljon a párja felé, legyen kedves. Nagyon jó, köszönöm. Szuper, mosolygós tekintetek. Nagyon egyszerű az első kérdés. Oda megy hozzá az utcán, ellenkező nemű, tök idegen ember, és azt mondja, hogy nagyon szimpatikus vagy, most azonnal ülj be vele egy 10 perces kávéra. Beülsz vagy nem ülsz? 1, 2, 3. Ja, oké. Volt 1-2 hangos beülök, 1-2 hangos nem. Jó. Ugyanazt mondtátok, akkor megvan az első egyezés. Jön a második. Mi stresszel téged jobban? Ha beled ordítanak, vagy ha te nem ordíthatsz? 1, 2, 3. Ja, oké. Megvolt a 2. Jó, nézzünk egy harmadik. Jó, jöjjön egy harmadik, ami abszolút megosztja az emberiséget, de milyen párti vagy inkább? Kutyapárti vagy macskapárti? 1, 2, 3. Jó, harmadik, legyen 7 darab, jó? Jön a negyedik. Ha választhatnál magadnak egy csodálatos képességet, holnaptól egész életedben elkísér, melyiket választanád? A teleportálás vagy a gondolatolvasás? 1, 2, 3. Jó! Mennek az egyezések? Jó, még legyen 3. Jöjjön az 5. Oké. Holnap elmehetsz, kapsz repülőjegyet, költőpénzt, minden szabadságot, ami kell. Hova mész el, mit fedezel fel inkább? Egy elzárt tibeti szerzetes rendet, vagy egy elzárt brazil benszülött törzset? 1, 2, 3. Jó! Oké.
Na legyen egy ilyen rakós szerelmi is, jó? Ha választani kell, akkor mit választasz, hogy te szeresd őt jobban, vagy ő szeressen téged jobban? 1, 2, 3. Itt mondjuk egy kicsit gáz az egyezés. Ha mind a ketten azt mondják, szeressed ő jobban, akkor egy kicsit gáz. És nézzük egy hetediket. Ha nincsen pénzed egy hónapban, vagy elfogy a pénzed, nagyon kevés van, akkor te melyik ember vagy, aki inkább 30 napon keresztül eszi párizsis kenyeret, vagy az, aki 15 napig téli szalámissal, 15 napig üres kenyeret? 1, 2, 3. Oké. 2 pontos egyezés van. 7-es. Van. Wow. Beszél 6-os. Az is van. 5-ös. 6-osok voltak. Beszél 5. Beszél 4. 3. 2. 1. 0. Jó, kiérdetek, köszönöm a játékot, mindenki győztes a dologban, mindenki valamit megtudott a másikról. Köszönöm szépen, Imre nyugodtan csücs vissza. Na és akkor hívom a Momentán Társulat tagjait is. Molnár Levente, Nemes Takács Kata, Váradi Gyuzsi és Tóth Barnabás. Remélem magukat köszönjük, hogy Bódi Gergő vagyok. Még egy kicsit szeretném kérni, felhívni vissza a fényt, köszönöm szépen a közönségre, mert ugye azt mondtam, hogy az önérzetre fókuszálnak a következő 40 percben. Gyertek Kata meg Zsuzsi, jó? Képzeljünk el, hogy mit tudom, egy kávézóban beszélgetek, nyugodtan egy széket is hozhattok. Szeretnék, hogy mind a két embernek tönkrement a kapcsolata. Vagy most ott a kapcsolatból, most hagyott ott valamit, most hagyták el teljesen. Szeretnék kérni 2 különböző sorsot nekik. Ja, annyit kell tudni még erről az improvizációs műfajról, hogy nincsen rossz ötlet. Tehát, hogy nyugodtan lehet szemérmetlenül, félelem nélkül bármilyen ötletet bedobni nektek, mindenből lehet játszani. Teljesen spontán dolog. Kata sorsa. Éppen. Barátnőjével csalta meg a... Jó, oké. Jó, a legjobb barátnőddel csalta meg, hogy Zsuzsi tegyük fel, hogy nem az első legjobb barátnőt, hanem a második. Vagy 3-an vagyunk legjobb barátok. Az jó, és Zsuzsinak miért ment tönkre a kapcsolata? Igen? Kihűltek az érzelmei. A másik lány a legjobb barátnő. Vele? Na ne! Egyre kívülnek az érzelmek? Hány évet töltöttek együtt? 7. A klasszikus 7. A városi legenda is azt mondja. Jó, nézzük meg, tehát Katát megcsalták a legjobb barátnővel, Zsuzsi meg 7 év után. Zsuzsi szakított, vagy vele szakította? Zsuzsi szakított. Na szavazzuk akkor, ki mondja, hogy Zsuzsi szakított. Kezeket föl. Azt mondja, hogy vele szakítottak. Kicsiveltől, oké, Zsuzsi. Veled szakítottak, de te is érezted, hogy 7 év után készülnek, vagy hogy megszűntek az érzelmek. Nézzünk egy ilyen alapjelenetet, aztán majd ezt egy picit cifrázzuk, jó? Tessék! Nekem van időnk találkozni, fogd fel pozitív. Hát nagyon örülök, tényleg. Te egyébként tudtál róla? Beszéltél a Borival az elmúlt fél évben? Igen. Hát beszéltem vele, de így erről... Te beszéltél vele? De nem erről konkrétan, mondta, hogy van... Örülök neki, hogy legalább nem tárgyaltátok ki a részleteket. Mondom, erről nem tudtam így konkrétan, na. Figyelj, nem értem, hogy miért, érted? Szerinted miért jobb nő a Bori, mi? Nem, szerintem nem jobb nő. Akkor meg minek ment el? De tudod mi a legszarabb? Hogy iszonyúan hiányzik, és hogyha visszajönne, akkor lehet, hogy azt mondanám, hogy oké. Nem? Biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem fog megnyerni. Ja, mert miért te mit tudsz a szerelemről? De figyelj, ez egy szemét állat, tehát ezt nem lehet csinálni egyszer. Inkább legyen egy szemét állat mellettem, mint hogy ne legyen mellettem senki, mert unalmas. 7 éve hallgatom tőled, hogy a Zsolti unalmas, már csak a 8-at kellett megvárni. Most legalább már nincsen, érted? Most ez az unalmas. Nem tudom, melyikünk járt rosszabbul. Egyébként szerintem te. Az én életemben legalább történik valami. Mondjuk beledöglök, de inkább dögöljek bele, mint hogy elaludjak saját magamtól, nem? Figyelj, én nem jártam rosszabbul, nekem volt egy életem, ez így oké volt, ez az én választásom. Nekem is volt életem. Milyen életed volt az, hogy közben csalta Zoli, hát nagy élet. Jó, amíg nem tudtam róla, nem fájt. Egyébként, látod, lehet, hogy itt csesztel. Mire kellett elmondania? Nem tudnék róla, úgyis lecsengenek. Te magad mondtad, hogy a Bori nem jobb nő, mint én. Nem, tényleg. Eltenne 1-2 év, ki szeretne belőle, azt boldogan élnénk. De most már egy muszáj volt, hogy kirúgjam, érted? Miért akkor a szemetek a pasi?
Nem tudom, szerintem az összes szemét áll. De legyen ez a végszó, jó? Oké. Megnézzük. Elkezdenénk ciprázni a dolgot, mert önérzetről kezdtünk el beszélgetni. Tegyük fel, hogy a két lány közül ugyanaz a történetük, de a két lány közül az egyiknek nagyon rossz az önértékelése, a másiknak meg kifejezetten jó. Azt szeretném kérdezni tőletek, vagy arra lennék kíváncsi, hogy szerintetek a szavazók meg kinek legyen rossz, ki mondja, hogy Katának legyen rossz az önértékelése, kezeket föl, ki mondja, hogy neki legyen jó, neked lesz a jó önértékelésed. Jó, Kata jó önértékelésű ember, és Zsuzsi a rossz, és ugyanebből a kapcsolatból jöttek ki. Szeretnék ötleteket kérni tőletek, hogy hogyan viselkednek, nagyjából miket mondanak. Imre, te is nyugodtan adjál ötletet, hogy meg fogjuk nézni ugye ezt a beszélgetést, de úgy, hogy Kata egy jó, Zsuzsi meg kifejezetten rossz önértékeléssel rendelkezik. Igen? Katának a jó, ugye? Katája jó, igen. Akkor nem csak a pasit hibáztatja, hanem tisztában van azzal, hogy ő is vétkezett. Aha. Kezdj el boncolgatni, hogy neki mi volt a hibája? Igen, tehát hogy párkapcsolat volt, és mindketten hibáztak, a pasi azért mert, ő azért mert. Azért ment el a pasi, mert ő azt nem adta meg, amit kellett volna, most már tudja. Jó, oké. Okay. Egynek jó, mi az, amit még Kata csináljon, mint jó önértékelésű ember, egy ilyen szakítás, vagy egy ilyen megcsalás után? Igen? Családok a barátjával. Csaljon vissza! Figyelj! Lejátszok ezt a... Iben, tudod mit? Ne is mondj semmit, lejátszok ezt a jelenet, és utána megkérdezem, hogy te mit szólsz hozzá, jó? Oké, vesd föl, hogy akkor vissza kéne csalni, mondjad, mert föltetted a kezed. Hát én arra gondoltam, hogy szidalmazást nélkül viselje méltósággal. Viselje méltósággal. Jó, oké. Kata, még egy-két ötlet Katának. Pozitívan nézzen a jövőbe. Mondd el, hogy pozitív. Oké, ez akkor Katáé, nézzük Zsuzsinak, mert nagyon rossz az önértékelés. Hogy viselkedik, mit csinál? Persze, belegittál a pillingpányra között. Beragyott a fejtek, persze. Forduljon pszichológushoz. Rossz önértékeléssel. Hát, ki, nem tudom, hogy valami. De lehet egyébként, megfogalmazódhat. Álljon bosszút a pasi. Bosszú, igen. Még valami? Nézzel rossz szemmel a jövőre. Hát önhagytál előtte. Fenyegetőző. Jó, oké. Habzó szájjal fenyegetőzél, gondolja bosszúállásra, és érdekes módon valaki azt mondja, hogy a pszichológushoz menés is merüljön fel benne. Na megnézzük ezt a jelenetet, aztán meghallgatjuk Imrét, hogy neki hogy tetszett, és így viselkednek -e ezek az emberek, vagy nem így viselkednek, vagy ki mit jellemez. Tessék! Egyébként fölvettem a kapcsolatot a barátnőivel a Facebookon. Minek? Hát, hogy megírjam neki, hogy ez egy milyen szemétláda. Jaj, Zsuzsi, egy kapcsolat mindig két emberen áll. Na de pont meg akarom ezt a nőt kínélni attól, hogy ő is rájöjjön, hogy ez egy ilyen rongyember. De én mindent megtettem neki, érted? Tehát végignyomtam mellette 7,5 éve. És érted? Főztem rá minden nap. Mostam, le se szarta. Semmilyen szinten nem érdekelte. Tehát ez neki semmi nem volt. Úgyhogy ennek a nőnek be fogom bizonyítani, hogy egy szemét. És nem egyszerűen addig fogok neki írogatni, amíg szét nem mennek. Vagy oda menjek a lakásukra. Azt is meg tudom csinálni. És mit fogsz már neki mondani, hogy mostan főztem, takarítottam, és mégse kellettem, mert te izgalmasabb voltál? Figyelj, Zsuzsi, kinek hazudunk? Figyelj, én is bármikor elmehettem volna, hallod, és ott maradtam. Igen, ott maradtál, pont ez az. Igen, mert összetartoztunk, az volt a koncepció, hogy ezek után ő nem csinálhatja meg, hogy csak úgy fogja magát és lelép. Hallod magadat? Ez volt a koncepció. Igen, ez miről volt. beszélsz, egy üzletről? Én például tudom, hogy a Levi azért lépett fel, mert ja, lehet, hogy kevesebb. Figyelj, most kinek a pártján vagy, már ne haragudj. Ez nem én barátnőm vagy, nem? Igen, de ezt próbálom valahogy artikulálni, hogy ez nem pártkérdés. De igen, ez pártkérdés. Nem, Zsuzsi, te is, én is, mind a ketten elcsűrtük. Igen, én nekem szembe kellett azzal néznem, hogyha nem vagyok hajnali 10-ig bent az irodába, akkor lehet, hogy nem megy el a Borihoz. Ja. Jó, én viszont otthon voltam, mindig. Nem arról volt szó, hogy én nem járok haza, én mindent a segge alá toltam, hogy neki megfeleljen. Pont ez a baj, hogy erre ráment, hogy hozzászokott a kényelemhez, hogy velem mindent megtehet. Értem, pont ez a lényeg. Ha szerinted hozzászokott a kényelemhez, akkor miért nem találták ki valami izgalmasat? Mondtad valami? De már múltkor is ez az érzésem volt, hogy így beszélgetünk egymással, de hogy mint hogyha nem menne át, amit mondok. Tehát úgy valahogy én veled nem tudom jól megbeszélni a dolgokat. Akkor menjél te is a Borihoz.
Biztos velem van a probléma. Nem ezt mondom, hogy veled van a probléma, csak kicsit így be vagy zárva a saját világodba, és nem hallod. Nem be vagyok zárva a saját világomra, épp azt próbálom mondani, hogy igyekszem objektíve felmérni, hogy mi történik körülöttem, és te meg a saját kis elcseszett pocsolyádba vagy beleragadva. Milyen pocsolyámba? Figyelj, ne beszélj már így velem. Egyébként el is Hol van itt egy pincér? Komolyan mondom, milyen szartál? Oké, jó, köszönöm. Pincét nem hozunk be. Na most kíváncsi lennék a te véleményedre. Kaptunk egy csomó ötletet, próbáltuk színpadra tenni, hogy tetszett, mit tetszett, hogy vagy ez? Hát végül is a második jelenet, ahogy a Kata játszotta, aki rendelkezik az önbizalommal és vállalja a felelősséget, az nem pattog, mint kecskeszar a deszkán. Tehát a végén volt egy ilyen indulati kijelentés. De az nagyon izgalmas látni, hogy sajnos ma Magyarországon elképesztő sokan csinálják, mint itt volt látható, hogy a saját felelősségvállalás nem következik be, hanem megállás nélkül mutogatás a másikra, még a legjobb barátnőjére is, miközben elfelejti, hogy vele ül, ő rá figyel, próbál segíteni. De ugyanakkor, amikor a barátnője elmondja azt, hogy esetlegesen gondoljál abba bele, hogy mi a te sarad ebben, akkor kikéri magának rögtön, hogy te is az ellenségem vagy, miközben nem tudom mennyire vették észre, nagyon finom érzelmi zsarolás is elindult. Többször elindult, amire lehetséges, hogy a végén a Kata ezért reagált indulatosan, mert nem mondta ki, de ugyanakkor kikérte magának, csak másképp. Tehát én persze mondhatnék megoldásokat, de én olyan kíváncsi lennék, hogyha a kisasszony elmenne pszichológushoz, mármint hozzám, akkor mit csinálna? Játszunk. Játszunk, szuper, oké. Egyébként azt hadd kérdezem meg, hogy jellemző, hogy egy ilyen ember, aki ebben a lelki állapotban és élethelyzetben abban felmerül, hogy elmegy pszichológushoz? Hogyne, persze. De most ez komolyan, hogy nagyon rossz az önértékelés, ez eljut odáig, hogy nekem pszichológusra van szükség? Hát esetleg a barátnője rádumálja, hogy menjen el a Csernushoz. Például. De szerintem bemutatkozást. Jó, nézzük meg. Okay. Antal Zsuzsát kérem. Jó napot kívánok! Antal Zsuzsa. Sokan. Kisasszony, olyan hideg a keze. Rém rossz volt megfogni a kezét. Itt ül, mint egy faszent kisasszony. Mondták nekem, hogy maga ilyen undok, de nem fogok bedőlni. Kisasszony, mi az, hogy undok? De vagyok én undok. Hát, hogy így provokál. Én? Igen. Nem ön jött hozzám? Már bocsánatot kérek. Most én vagyok az ön szobájában? Támad? Én támadtam? Abszolút. Nagyon ügyesen csinálja, de parancsoljon, hallgatom. Na, hát... Hány éves? 34. Mivel foglalkozik? Belsőépítész vagyok. És kivel él? Jelenleg egyedül. Mióta? Egy fél éve. Kipicsázták? Szétmentünk. Ki kezdeményezte? Hát már bennem is megfogalmazódott a gondolat többször, hogy ez nem biztos, hogy a legvirágzóbb kapcsolat, aztán végül is a Gábor. Mi az, hogy legvirágzóbb? A virágzó az virágzó. Mi az, hogy hogyan lehet fokozni? Nem értem. Hát én nem értem, hogy mit kérdez. És az, hogy megkérdezhetem, hogy mikor kezdte érezni, hogy a kapcsolata kezd rosszabb lenni? Hát... Egyébként mióta tudja, hogy ön nem felnőtt? Én nem értem. Képzeljen, felnőtt az akkor, hogyha én vállalom a felelősséget az érzéseimért. Nem érzem a kisugárzását illetően iszonyú instabil. Hát, hogy instabil vagyok, az Ön nőből van? Igen. Képzelje el, én különbséget teszek a nőnemű és a nőből van. Melyik? Mi a különbség? bizonytalankodik? Mert nem tudom, hogy mi a különbség. Hát az egyik
Szabad itt vulgárisan beszélni? Tehát képzelj el, kisasszony, az egyik a pina kategóriája, a másik a nő. Mi a pinának a sorsa? Hát, szabad így csúnyán beszélni? Pinát azt... A pinát megbasszák és ott hagyják. Csak nem tudnak nőként felnézni rá és tisztelni. Mióta van önbizalom hiánya? Nekem nincsen önbizalom hiányom. Minek jöttél hozzá? Azért, mert azt érzem, hogy mindig ugyanazokba valahogy mindig ugyanolyan lehetetlen alakokat találok meg. Aha, igen, és? És hogy hát, ha maga tud valamit mondani. Tudnék. De nem mond? Képzelj el, kisasszony, nem érzem a motivációt, hogy ön változtatni szeretne. Én szeretnék változtatni, hogy ne ilyen lehetetlen alakokat találjak meg. A barátnői még nem mondták, hogy elképesztő módon csak szöveggel siránkozik, sajnáltatja magát, és nem változtat semmit sem. Én nem sajnáltatom magamat, tehát azért mégiscsak ott hagytak, azért nem lehet úgy tenni, hogyha ez egy ilyen vidámság lenne. Apropó, bocsánat, eszembe jutott valami, hogy az önök családjában az anyukája hordja a nadrágot? Nem mondanám. Érzelmi konfliktuskezelés szempontjából sem? Az apámnak nincsen kis érzelmei, tehát ilyen szempontból biztos. Képzelje, azt érzem, hogy ugyanolyan, mint az anyukája. Észreveszi, hogy milyen izgalmasan manipulál? Ír magát? Igen. Próbálnak. De öröm nézni. Jó, akkor most... Sajnálja? Hogy manipulál. Ez önnek segít, hogyha sajnálom? Hogy szegény kislány lement Pinába, és akkor... Bocsánat, de maga nem azért van itt, hogy segítsen nekem? Képzelje, kisasszony, van egy ilyen alaptézis. Ha nem fogalmazom meg őszintén, hogy mit hibáztam, nem fogok tudni rajta legközelebb változtatni sem. Jó. Akkor megfogalmazom, hogy mit hibáztam. Mi az ön felelőssége, hogy elromlott a kapcsolat? Hát... biztos, hogy van több is. Nem gondolkodott még rajta? Nem tudom, szerintem én mindent megcsinálom. Nagyon kedves kisasszony, hogy eljött, de fejezzük most be, jó? Mi a gondot? Oké, köszönöm. És miért fejeztek be vele? Azon kívül persze, hogy nem akarunk itt maradni este 8-ig, mert hogy esélytelen? Azért esélytelen jelen esetben, mert amikor valaki elmegy valahova, nagyon-nagyon fontos első lépésként felmérni a motivációját. Az az alap. Hogy motivált-e a változtatást illetően, vagy sem. Azért fejeztem be vele, mert hogyha ő azt mondja, hogy én megtettem mindent, akkor a következő sok-sok percen vagy órán keresztül is ő hangoztatni fogja, hogy én ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt, és a másik meg mekkora szemét ebben, és ez meggyőzhetetlen. Tehát ilyenkor sajnos a terapeuta azzal segíthet a másikon, hogy hagyja őt a levében forni. Legyen így. És utána elköszönök tőle viszontlátásra, és akkor jó siránkozást. Tehát nem képes arra, hogy felmérje azt, hogy a vásárban van 50%-ban a vevő, és 50%-ban az eladó. És azt nagyon sokan elfelejtik, és előszeretettel ilyenkor elkezdenek mutogatni a másikra, hogy a szemét pasik, a szemét csajok, stb. És ezért fejeztem be. Oké. Még egy dologra kíváncsi lennék, hogy azt mondtam, egyből rákérdeztél, hogy önnek önbizalom hiánya van, hogy akinek rossz az önértékelés, ennek egyértelműen önbizalom hiánya van? A kisugárzásából lehet látni, hogyha most lefagyasztanánk ezt a jelenetet, gyere ide egy picit. Üljél úgy, ahogy az előbb ültél, így profilból, úgy oldal. Tehát
ez a klasszikus, hogy így, szinte egy ilyen, így ült, így. Most mindegy rakás szerencsétlenség, nem? De mi van, ha nem úgy ül, hanem eljátsza, hogy maga biztos. De könnyű belekapni. Nem, de mivel, hogyha tempót váltok, és akkor elterelem a figyelmét, elmentem az anyuka felé, elmentem jobbra-balra, elmentem, szándékosan használtam a pinát, hogy reagál rá, és akkor olyankor egy ember már nem tud önmagára figyelni, és nem tud feszesen viselkedni, mert kizökkentik ezek a dolgok, és aki meg jól érzi magát a bőrébe, az eleve laza, mosolygós. De akkor minek jön a pszichológus? Nem igaz? Köszönjük. Arra szerintem még van időnk, hogy gyorsan megnézzünk 3 jelenetet, mert így van azért Barna és Levi is. Szeretnék megnézni veletek 3 párkapcsolati konfliktust, és ugyanebben a fókuszban, hogy mi van akkor, ha a 2 ember közül egyiknek rossz az önértékelése, a másiknak jó, mi történik akkor, ha mind a kettőnek rossz, és mi van akkor, ha mind a kettőnek jó, hogy hogyan oldunk meg egy konfliktust. Ehhez szeretnék kérni tőletek egy konfliktust, amit mind a 3 helyzetben megnézek. Mondjam. Itt meg is kialakít a hölgyel egy konfliktus helyzet, most is legettünk meg. Hányas volt az egyezés? 5-ös. Wow. Egész magas fokozat. Ő azt mondja, hogy ha megcsalunk valakit, akkor ezt nem mondjuk el. Én meg azt mondom, hogy de. Nem mondjuk el. Önértékelés szempontjából a megcsalás mint helyzet jó? Hogy ezt meg szeretném kérdezni, hogy megcsináljuk. Ezt akkor elmondjuk válaszolni? Azt mondta Imre, hogy az önértékelés szempontjából a megcsalás az teljesen jó szitu. Nézzük meg akkor Levi, Kata, gyertek, legyetek kedvesek, tegyük fel, hogy mind a ketten szörnyű önértékeléssel rendelkeztek, jó? És legyen az, hogy Kata. Én? Igen, a sztereotípiától távolodjunk el, hogy mindig a férfiak, ugyanannyira benne vannak a nők is. Tessék. És ez nem hozom el. Nem, ez kiderült. Ja, már kiderült. De, hát persze. Ma Levi talált egy SMS-t, valamit. Jó, nézzük meg, hogy ti ezt hogy kezelitek, a mind a ketten rossz önértékeléssel rendelkeztek. Tehát már kiderült egyébként. Igen, találtál ma valami árulót. Beszélhetünk? Persze, hallgatlak. Mi van, Muci? Anyám annak idején megmondta, hogy minden nő kurva. Mert anyukát tudja. Ő is. Igen, tudja. És? Tudom, hogy van valaki. Nehogy is nincs senki. Mi lenne? Te vagy nekem. Ne! Tudod, hogy utálom, amikor valamit csinálsz, valami rosszat csinálsz, és akkor rögtön jössz ezzel, hogy jaj, ne haragudj, meg szeretlek. Ki az? Ki? Ki az a Sanyi? Sanyi a munkatársam. Szóval te ezért maradtál bent a munkahelyeden mindig 10-ig, 11-ig, a túlórák, a plusz megbeszélések. Nem, azért maradtam munka. meg, mert túlóráznom kellett, mert plusz megbeszéléseim voltak. Igen, és mi történt azokon a plusz megbeszéléseken, mi? Mi megbeszéltük az aktuális ügyeket, többek között egyébként Sanyival. Lemegyek vásárolni, kérsz valamit pluszba? A szokásoson túl. Nem kérek semmit, nem tudok enni, ekkora a gyomrom. Honnan veszed ezt a Sanyis dolgot? Belenéztem a telefonodba. Milyen alapon nézel te bele Megint a ott hagytad a telefonodba? konyhában a telefonodat, megnéztem, láttam, hogy jött egy SMS-ed, És megnézted az SMS-emet? Igen, és Sanyitól jött, hogy mennyire jó volt a tegnap este. Nézd, ezt a kapcsolatot nem akarom tovább folytatni így. Oké? Miért? Beszéltem anyámmal is.
Nem akarom folytatni. Ne gyere ide. Azt szeretném, hogyha összepakolnád a cuccaidat, ez csak egy... Jó, akkor összepakolom én a cuccaimat, és oda költözöm anyámékhoz. Kérlek szépen, Levi, hallod? Csak hallgass végig benne, mert az egész nem számított semmit, érted? Ez csak egyszerűen fáradt voltam, és ki voltam, és te nem értél rá meghallgatni engem, a Sanyi meg ott volt, és akkor úgy alakult, hogy de én nagyon szeretlek téged, hallod? Légy színes, teres. Én is szeretlek. Akkor lejössz velem vásárolni. Le. Tényleg? Igen. Veszünk anyukádnak is valamit, jó? Ja. Nem vagyunk pszichológusok, csak improvizálunk, így viselkedünk, egy ilyen szituban két olyan ember, akinek rossz az önértékelése? Hát az az izgalmas, hogy tegnap pont egy diplomás pasi jött el hozzám ugyanezzel a konfliktussal. Szinte dettó ez derült ki, hogy belenézett a felesége telefonjába, SMS, és kiderült, hogy a felesége az 2 hónapja megcsalja őt. És az volt az izgalmas, ugyanez a viselkedést láttam, tehát felelősségvállalás semmi, fogalma se volt arról, hogy megkérdeztem, hogy, és képzeljétek el, az az izgalmas, hogy a felesége nyáron elmondta neki, hogy van valaki, aki érdeklődik irányába, és úgymond a férje azt mondta, és megbeszéltük. És előttem ül egy olyan pasi, aki elképesztően okos, lehet látni, egy nagyon magas pozícióban ülő, de ránézésre ez a sótlan, ez a savanya, akit minden sablon szerint kezel, mindennek kiszámíthatónak kell lenni, tehát igazából nincs benne izgalom, nincs benne semmi olyasmi, ami extra lenne. És akkor azt mondja, hát elkezdett káromkodni, átváltott abba, és az a pasi, az semmit nem csinál, az koncertezni jár, az egy ilyen vagabund faszi, és ilyennel csalt meg engem, aki bezzeg milyen sok mindent tett meg a családért, 2 gyerek, stb. Tehát amit itt láttunk, hogy a pasik, magyar pasik általában, hogy elképesztő könnyen manipulálhatóak a farkuknál fogva, gyere innen. Jól van, picikám, jól van, gyere, menjünk levásárolni. Ugye veszünk valamit anyucinak, gyere, kispöcs, gyere. Ez a klasszikus kispöcs kategória. Tehát ebből lehet látni azt is, hogy mivel az anyukájával beszélt először meg, tehát hogyha megnézem szakember szemszögével, akkor a felnőtté válásnak az egyik legfontosabb kritériuma a szülőkről való érzelmi leválás. És hogyha én elsősorban felnőttként az anyukámhoz fordulok, megbeszélni az érzelmi konfliktusaimat, ez bizonyos szempontból természetes, de hogyha az anyukámhoz költözök, ez már kis patológia, ötvözve azzal, hogy a pasi indulatból reagált. És sajnos, gondolom, ti is már megtapasztaltátok azt, hogy ha haragból, indulatból mondunk-e valamit, elmúlik fél óra, 1 óra, 1 nap, megbánjuk azt, amit kimondunk, és nem tartjuk be. És akkor kialakul a következetlenség, amit a másik fél lát, és abszolút levágja, hogy én nem vagyok tiszteletre méltó, mert nem tartom be azt, amit kimondtam. Például. De jó volt. Na akkor nézzük meg ennek gyorsan az ellentétjét, akkor jöjjön Barna és Zsuzsi, ugyanez a helyzet, Zsuzsi félrelépett, de mind a kettőnek nagyon komoly önértékelése van. Jó? Tehát biztos vagyok magatokban. Ehhez szeretnék tőletek mondatokat. Milyen mondatokat mond ez a 2 ember ebben a jelenetben, ha kiderül ugyanez a dolog, és mind a ketten nagyon pozitív önértékeléssel rendelkeznek. Tehát nézzük először. Igen, mondja? Ja, gyertek nyugodtan, persze. Tehát azt mondja, hogy Zsuzsi, kiderül a dolog, rajta kapták, igen, van Sanyi 2 hónapja, és egy pozitív önértékeléssel rendelkezik. Bármilyen mondat, ami szerintetek jól élik a szájára. Nálam nem találsz jobb.
hogy nálam nem találsz jobbat. Mert megérdemlem? Gyűjtsd, aztán majd erről is igényt kifaggatjuk. Nálam nem találsz jobbat, mert megérdemlem, igen. Tessék? Aha, jó, tehát nem kell ilyen, őszintén barna. Itt a konyhaasztal. Ezt nem, hogy Zsuzsi mondja ezt, de hogy a barna kérdezze. Jó, Zsuzsi, mindent, tehát légy szíves. Itt a konyhaasztal. Akár itt a konyhaasztal, mesélj el mindent, azt mondják, hogy ez a pozitív önértékelésre mutat, és Barna, aki ezt megtudja, Barna meg azt mondja, hogy úgy is találok jobbat. Ó, ez érdekes jelenet lesz, jó. Még valami Barnának? Megkérdezi, hogy miért? Jó, közben Imre is segít. Itt a konyhaasztalon is. Mi volt az ok? Aha. Nézőktől pedig az jött, hogy miért, hogy megkérdezett, hogy miért, és megkérdezett, hogy mi volt az, amit én nem tudtam megadni neked, illetve jött egy olyan, hogy nálam úgyse találsz jobbat, plusz az, amit az Imre súgott neked. Megnézzük ezt akkor mi utolsó jelenetként ennyiben. Lehet, hogy én mondom el, és nem kiderült? Tessék. Jó. Siessünk, mert csak egy óra van, aztán kezdődik, és még parkolóhelyet is kell találni. Figyelj, szeretnék már beszélni. Most? Nem lehet színház után? Nem. Na mi az? Mondod. Hosszú lesz? Röviden is át tudom mondani, van valaki. Mi? Szeretőm van. És mióta? 2 hónapja. 2 hónapja? Igen. Már kellett volna hamarabb mondanom. Nem akartam, hogy véletlenül találj egy SMS-t, vagy valami ilyesmi. Igen, nagyon, nagyon furcsa helyzetben vagyok, de teljesen bennem ők ebben az egészben. És boldog vagyok. Kösz. Esetleg még színeznéd a dolgot, hogy elmeséled a hétköznapaitokat? Persze valahol érted. Jó, ez valami, hogy valahogy kitálasz, tehát ez jobb, mint súlyiskodni, ez igaz, de... És miért? Figyelj, Bolt, én biztos, hogy Boldogtalan voltál túl mellettem? könnyelmű voltam, hogy belementem valamibe, és észnél kellett volna már lennem hamarabb, hogy ez így elharapódzik, ez egy ilyen munkahelyi flörtnek indult, nem vettem annyira komolyan, és aztán meg már átbillentem. És ezért szégyellem magam. És ki az? Kiről van szó? Melyik munkatársad? Ismerem? Hát talán a Sanyi, találkoztatok. Sanyi. És mit tud az a Sanyi, amit én nem? De csak érdekel. De nagyobb a farka, vagy mi? Erről van szó? Az nem ezen múlik, Bocsánat, majd megállítom, az a pasi, az a 32 éves pasi kifagadta a feleségét, ez a klasszikus. Na és milyen volt vele? Kinek a farka nagyobb? Több orgazmusod volt vele? Sorolhatom. Bocsánat. De ilyet egy jó önértékeléssel rendelkező ember nem csinál? Nem, csak mondom, csak eszembe jutott, mert itt már elkezdődött az, ez már nem a jó önértékelés mutatja, amikor elkezdi feszegetni. Oké. Ezért van az aranyszabály, hogy mindig az éles helyzet mutatja azt meg, hogy én rendelkezem-e önbizalommal, vagy sem. Mert nagyon sokan állítjuk magunkról azt, hogy igen, van, vagy jön egy éles helyzet, és akkor ripityáról esünk szét. Mint a pasi is, hát ez nem az önértékelés. Mert elkezdett vádaskodni, meg belemenni abba, ilyen dedósan viselkedni. Figyelj, és nyugodjunk meg. Hát, ha még visszafordítható a helyzet. Tehát próbálj meg oda visszamenni, ahol elkezdtél rá másképp nézni. Tehát lehet, hogy valamit én nem adtam meg neked itthon? Nem, most nem erről van szó, én most ebben benne vagyok, én el akarok költözni, egy kis időt akarok magamnak. Hát könyörgöm, elköltözni, hát esélyt se adsz nekem, hogy valahogy megpróbáljam visszaterelni a dolgot. De adok neked esélyt, csak most nem rólad van szó, mert sajnálom, hogy bántalak, de ezt most nekem magamban kell lerendezni. Hát jelentéktelen voltam. Nem voltál jelentéktelen, én egyszer. Stop, jelentéktelen voltam, így kezdődik az önsajnálat. Tehát a pasi átmegy Rinyába. Ne menjünk színházba, jó? Azt javaslom.
Ha megtisztelsz vele, akkor beszéljünk erről egy picit még. Jó, én elmondok mindent. Na. Biztos, hogy nem voltam tökéletes nyilván. Hát valami miatt eltávolodtunk, mert ahhoz, hogy valakihez közeledj, azt gondolom, először el kell távolodni attól, akivel élsz. Igen, de most nem akarok itt fájdalmat okozni azzal, hogy ezeket így... Nem, felnőtt, érett ember vagyok. Kíváncsi és asszertív. Ezt nemrég olvastam egy könyvben, ez azt jelenti, hogy oldjuk meg a dolgokat, pozitívan állni a dolgokat. Bennem valami üresség volt már így kettőnkkel kapcsolatban egy ideje, és ezt biztos, hogy hamarabb észre kellett volna vennem, és mondanom neked, vagy tenni ezt a több lépést, és a Sanyival meg egyszerűen jól tudtunk beszélgetni, nagyon jól tudtunk nevetni, ide is feljött egyszer, és egyszer... Itt csináltátok? Nem vagyok rá. Hol? Nem érdekelne fel is. Ja, oké, köszönöm szépen. Igaz, hogy érdekes, hogy elkezdünk játszani egy jelenetet, és automatikusan olyan mondatok jönnek elő belőlünk, amik rossz önértékelést mutatnak. Igen, így van. Hogy nem is vagyunk felkészülve, tehát nincsenek jó mondataink a jó önértékelést mutató szituációkra sokszor. Hát például ez úgy néznek ki, hogyha a pasi megtudná, és először is azt ne haragudjál, én most nem tudok beszélni, mert most elkezdeni kurvanyázni, meg elküldeni a picsába, én most elmegyek, kiszellőztettem a fejem 2 órára. Tehát ez eleve egy szokatlan reakció, mert a legtöbb nő ilyenkor megtapasztalja, hogy a pasi el kell sírni, ríni, kurvanyázni, miért tetted ezt velem, hogy érdemeltem ezt meg, stb. Tehát, hogyha én rendelkezem az erővel, és tudom, hogy képes vagyok indulattal reagálni, akkor vonjam ki magam tudatosan abból a helyzetből. Tehát elmegyek 2 órára, visszajövök, és akkor, amikor visszajöttem, akkor nem arról kezdem el faggatni, hogy most milyen volt, hogy volt, hanem közben ez a 2 óra alatt, miközben az első indulat, meg csalódottság, meg fájdalom elönt, meg az, hogy hova tettem a szemem, a felnőtt ember elkezd azon agyalni, hogy mi az én felelősségem ebben. Hogy? És akkor úgy kezdeni a kommunikációt, hogy iszonyan fáj, amit mondtam, de tudod mit? Elsősorban önmagamat okolhatom, mert fél éve ott vannak előttem az intő jelek, miközben én folyamatosan hitegettem magam, hogy majd ez megoldódik, majd megszűnik. Tehát ez teljesen más, ilyenkor a kommunikációs mélység. Mint amikor elkezdek mutogatni, és akkor és itt keféltetek a lakásba, és Úristen. Tehát ez már egy egóból jövő mondat. De ahhoz, hogy én rájöjjek, hogy ezek milyen mondatok, ehhez elengedhetetlen, hogy tudjam önmagamat, és ismerjem a személyiségszerkezetemet, a tulajdonságaimat, a szüleimmel kapcsolatos viszonyaimat, hogy átéljem, helyre rakjam a kudarcaimat, hogy mit jelent az önszeretet, mit jelent, hogy megbocsájtok magamnak, és sorolhatom mindazokat a dolgokat, ami elengedhetetlen ahhoz, hogy én jól érezzem magam a bőrömben, miután rájöttem, hogy mit jelent öntudatlanul vakon élni, és mit jelent tudatosan. Hát ízelítőnek szántuk ezt az elmúlt 40 percet, töltsétek ki a feelingfinder.com személyiségtesztjeit, találjátok magatoknak barátot, meg párt, és kívánok nektek sok olyan kapcsolatot, ahol mind a kettőtöknek pozitív az önértékelése, és www.momentumtársulat.hu, gyertek sokszor hozzánk is, ha van kedvetek. És szerintem imént nyugodtan lehet kérdezni privátban. Akkor egyetlen egy kérdés, elmondjuk, vagy nem mondjuk el? Jó, akkor fejezzük be ezzel a gondolat. Igen. Hát a Popper Péter azt mondta, hogy hogyha az egyik partner elmondja, akkor az valójában a saját bűntudatának a csökkentését jelenti. Ez egyik nézőpont. A másik nézőpont meg az is mostanában történt velem, amikor egy pasival dumáltam, akinek ez egy nagyon izgalmas sztori, és hogyha nem mutatom, csak elmondom, hogy milyen érdekes, hogy a hazugságok hogyan hatnak ki ránk. 1 hónapja találkoztam vele, és akkor azt mondta, hogy én tökéletes jó állapotban vagyok,
Igaz, hogy van egy gyerekem, 3 éve a feleségemmel katasztrófa a szexualitásom, illetve szinte semmi, de én feltalálom magam jó pasi létére, ez a van egy 28 éves szeretőm már 2 éve. És találkozok rá 3 hétre, és akkor látom, hogy ilyet az arca, és mondom, mi van? Azt mondja, képzelj el, magasabb lett a vércukrom, ilyen 8-as. Miközben sportolok, jó kondiba vagyok, stb. És a felesége, aki kicsit agyalt, meg gondolkodott azon, meg ismert volt, hogy mi a pszichoszomatikus betegségek vagy tünetek, felütött egy könyvet, és megmutatta a pasinak, hogy figyelj ide szívem, a magas vércukor a boldogtalanságnak a jelképe. Pasi meg bölcsen hallgat. Nem szól semmit se, majd elkezdünk beszélgetni, és elmondom neki a dolgokat, és volt egy pillanat, amikor felpattant, és azt mondta, hogy ijesztő felismernem magamban azt, hogy én, aki a munkám terén határozott, domináns, őszinte vagyok, hogy a párommal, akár a gyerekem anyjával, hogy nem csak neki hazudok, hanem magamnak is, és egy tüneti megoldást választottam szerető képébe, ahelyett, hogy elkezdtem volna idejekorán megbeszélni vele a konfliktust. És utána meg az történt, hogy az első útja elment a szeretőjéhez, szakított vele, majd hazament, és pont aznap volt a házassági évfordulójuk. És a feleség meg vett neki egy ajándékot, és miközben mentek a közös vacsira, mert a pasi jelezte, hogy szeretne vele beszélni, a pasi közben arra gondolt, hogy te most nekem ajándékot adsz, én meg neked egy jó nagy csomagot. És a vacsora alatt elmondta neki, hogy szeretőm van, de ezt úgy mondta el, hogy gyáva voltam neked eddig elmondani, mert féltem a reakciótól, stb. És erről én meg úgy szereztem tudomást, hogy pár napra rá beszéltem vele telefonon, és azt mondta, elmondta, hogy mi történt, hogy a felesége se köpni, se nyelni nem tudott, és azt mondja, éppen hazaértem. És a felesége hallottam, megkérdezte, hogy kivel beszél. És akkor mondta, hogy velem, és a pasi megkérdezte, hogy szeretne velem beszélni. Erre a csaj azt mondja, hogy nem, mert hogyha beszélnék, akkor elkezdenék sírni. Én meg azt mondtam, hát semmi gond, én fel vagyok arra is készülve. Erre átvette a telefont, és nagyon érdekes volt, ahogy kezdte. És azt mondta, hogy nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy rávezette a férjemet arra, hogy ő elmondhassa nekem ezt, mert így legalább esélyünk nyílik megnézni és tisztázni a kapcsolatunkat. Tehát döntsék el, vagy döntsétek el, hogy valójában ez mit jelent. Nekem is lenne egy kérdésem, a saját jelenetet úgy fejezted, hogy elküldted a páciens, hogy hagyod őt a saját levébe főni, és ilyenkor a páciens később visszamegy, vagy ez egy végleg lezárjátok a kapcsolatot, és utána soha többet nem mer visszanőni. Ez általában úgy szokott lenni, hogy például, amikor valaki így eljön hozzám, akkor elkezdek játszani vele, hogy húzok papírlapon egy vonalat, és akkor megkérdezem, hogy itt van a barátnője, vagy az anyukája, vagy a férje, és itt van ön. Mondjon, hogy hány százalékban jött el a férje kedvéért, vagy a hozzátartozója kedvéért, és hány százalékban önmaga kedvéért. És akkor azt mondja, hogy hát 70% férjem, 30% magam miatt. És akkor mondom, tudja, a gond az, vagy egy kis laza probléma az, hogy amivel én foglalkozok, az akkor működik, és akkor hatékony, hogyha 100%-ban az illető ember önmagáért csinálja. És akkor elmagyarázom neki, hogy ha most elkezdenénk a munkát, elmenekülne, és kapásból az egész egy hatalmas kudarc lenne számára, és csak vesztegetni önmagának most az időt, bizonygatva, hogy én akarok változni, miközben semmit nem csinál. Tehát valójában cseberből vederbe kerül, míg akkor hosszú folyamatban én elkezdhetem leválasztani, mivel hogy dependens. Hát így. Akkor kaptunk egy csomagot,
dolgozzatok bátran magatokon, nincs azt tesszük. Folytatódik oda lenn, ha jól tudom, a délután, de erről már... Nagyon szépen köszönjük a társulatnak, szerintem tapsoljuk meg. És hogyha még kérdése lenne bárkinek Imréhez, azt itt fel lehet tenni, hogyha a sajtó is szeretne kérdezni tőle. Egyébként utána pedig megint lemennénk, ahol kezdtük oda, és ott lehet még enni, inni, és beszélgetni. Lehet akár tőlünk is kérdezni, lehet még e-mailel is beszélgetni. Nem tudom, van-e még kérdés, akár az oldallal kapcsolatban, akár a látottakkal kapcsolatban? Engem ezeknek a teszteknek az összevétele érdekelne, hogy hogy születtek a tesztek. Hát ismerjük ezeket a bulvárteszteket, hogyha maga, mint én, mennyi, akkor maga jó ember legyen. Hát gondolom nem itt kezdődik. Szóval hogy? Mert azt mondják, hányféle teszt van? Ez valójában az történt, hogy 8 személyiségvonás tulajdonság lett kiszemelve, és ez a 8 személyiségvonás alapján lettek vizsgálva, felállítva a tesztek. Ez egy fiatal pszichológus csapat dolgozott, körülbelül Peti, 8 hónapot? Vagy körülbelül 1 évet dolgoztak, hogy ez a 8 személyiségvonás alapján, hogy felállítsák a teszteket, úgy, hogy mindegyik személyiségvonáshoz van a 6 féle, ez a nem megfelelés, hanem például, hogy kicsit, közepesen, nagyon, erősen, tehát a fokozatok, ahogy a gyengétől haladunk a súlyosabbak felé, és valójában ezt nagyon egyszerű most elmondanom, de amikor a 8 személyiségvonásra konkrétan, tipizálva a kérdéseket elkezdik felállítani és megfogalmazni, az egy kutyakemény folyamat. Na és akkor ebből alakultak ki különböző válaszok, majd a válaszok matematikai elemzése, és akkor ehhez lettek hozzárendelve úgymond majd végén ezek az indexszámok. Tehát ez nagyon egyszerűen így elmondva, de az, hogy nagyon szeretem-e az anyámat, kicsit szeretem az anyámat, vagy szeretem, de ugyanakkor vannak fenntartásaim vele kapcsolatosan. És így egy adott személyiségtípushoz rengeteg kérdés felsorolva. Tehát a teszt, annak idején ez volt az egyik legnagyobb problémánk, mert a Péternek mondtam, hogy tudomásom szerint a pszichológiai teszteknek a megcsinálása az évekig tart, és elképesztő pénzbe kerül. És akkor itt találtunk olyan pszichológusokat, akik éppen egyetemet fejeztek, és ugyanakkor volt olyan is, aki kifejezetten így a tesztek kitalálásán dolgozott, aki nagyon nagy segítséget nyújtott ebben az egésznek a felállításában és kitalálásában. Én azt gondolom, és ezt ötvöztük azzal, hogy mert általában egy ilyen személyiségteszt rettenetesen unalmas és nagyon sokáig tart. Tehát, hogy unalmas-e vagy sem, ez csak is úgy lehet megtapasztalni, hogy jelentkeznek, és akkor elkezdik kitölteni, és akkor meg fogják látni, hogy milyen, én nem szeretném önöket, vagy benneteket befolyásolni, aki kitöltötte, az meglátja, nem tudom, van itt valaki, aki már kitöltötte? Akkor elmondhatjátok a véleményeteket. Na, rögtön lehet megnézni, hogy mi is az önbizalom. Parancsolja. Na, ez az a tipikus... Maradhatok állva? Maradhatsz, persze. Most nézd meg, amikor szembenézel így a lámpával, mennyire más, mint onnan nézni a világot. Mi a más? Nem látok senkit. Na és milyen volt a tesztet kitöltened? Érdekes, mert nem az a megszokott teszt, amit eddig... Eltakarod a szádat. A számat akarom? Igen, hát így. Nem. Próbáld letenni. Szóval... Akkor nem halljuk. Szóval... Tehát más. De tegyük le kérdést. Igen, például nézd, hogyha nézed, és elvonatkoztatsz a fényt, amely én is látom a fényt. De nem figyelsz oda.
azért, mert mondjuk hiszel magadban, és hogyha hiszel magadban, akkor nem érdekel a fény. De ezt nem kontaktus, viszont igen. Ilyenkor sok emberre nézve nem tudsz egyenként felnézni sok emberre, hanem ilyenkor a fókusz az kitár, mindenkire nézel, és úgy mondod el. Mert ilyenkor magadnak beszélsz. Próbáld meg? Ide a közepére, itt a legjobb. Na, most mesélj úgy, hogy mindenkire nézel, de senkire nem nézel. Szóval miközben töltöttem a tesztet, és zsebre teszem a kezemet, így kényelmes. Azon gondolkodtam, hogyha másodszorra töltenem ki, akkor ugyanaz az eredmény jön el ki. Nagyon érdekes volt, mert hogy nem ABC válaszok vannak, hanem a leginkább rád jellemző, illetve a legkevésbé rád jellemző válaszokat kell megadni sorrendben. Amelyik a legjobban rád jellemző, azt a legfelső sorban. És akkor 8 vagy 10, nem tudom hány kérdés van, 8 kérdés van, és akkor még legkevésbé az pedig lentben. És azon gondolkodtam, hogy ha holnap is kitöltenem ugyanezt a tesztet, akkor vagy ugyanez jön el ki, vagy sem. Ez érdekes. Megvan a válasz. És milyen lesz? Hát nem. Végén automatikusan jön ki a válasz? Hát nem jön ki ugyanaz. Hát az, hogy például vannak képek, hogy mi a legtipikusabb és a legkevésbé tipikus. Nem fogok emlékezni 2 hét múlva, mert a hangulataim, az élményeim, a traumáim, a sikereim befolyásolnak. És ezen gondolkodtam, hogy most akkor besapolom magam, vagy sem. Hiszen... Nem. Az aktuális állapotra az olyan, mint egy fotó. Azt tudom, hogy abban az aktuális időszakban az jellemző leginkább rá. De ez csak egy opció, egy ajánlat, mint általában nem tudom, hogy volt valaki Jósnál már. Akkor a Jósnál nagyon fontos tudni, hogy nagyon sok ember például készpénznek veszi a Jósnak a véleményét. Miközben elfelejtik, hogy a jóslás az valójában egy ajánlattétel. Hogy lehetséges az is. Nem biztos, hogy az lesz, de hogyha én nem tudom magamról, például az önismeret által, hogy befolyásolható vagyok, akkor én azt el fogom hinni, és óhatatlanul úgy fogok viselkedni, hogy az bekövetkezzen. De ez, hogy amit most itt véleményként hallunk, hogy rettenetesen önző vagy, és átgázolsz a társadalom. És hogyha te azt mondod, hogy aha, bassza meg, igazad van, akkor itt jön a felismerés, a leülepedés, a úgymond megbocsájtás, majd a hozzáállásom újrafogalmazása, tudatosulással, koncentráció, hogy legközelebb ezt észrevegyem, és éles helyzetben másként reagálja. Tehát ez a fejlődés. Most így összefoglalva, ami, hogyha sok-sok munkával, akkor először úgy van, hogy öntudatlanul csinálok valamit, ezt az állapotot hívom, ez a vakjuk is talál szemek. Akkor jön a következő fázis, és megfogalmazom a konfliktusaimat, problémáimat, akkor azok ülepedik a fájdalom, a trauma, a felismerések, meggyőződök róla, és akkor utána jöhet az, hogy elkezdek úgy reagálni, hogy odafigyelek arra, amit csinálok. Majd sokszor ismétlem, majd utána a sikerélmények okozta pozitív érzések ülepednek bennem, megváltozik a kisugárzásom, és akkor már utolsó percben már nem fog gondolkodni, hanem érezni, azonnal reagálni, dönteni, mert tudom, mit jelent kockáztatni, beleugrani, nyitott szemmel vállalva a felelősségemet, a hibáimat, az erényeimet, és akkor nem fogok már agyalni. Csak ez egy folyamat, egy hosszú folyamat. És ez a teszt, ez valójában csak egy fotó. Jelenlegi állapotnak a fotója, amit te tudod, hogy mi volt a találó, mi volt a nem találó, és mi az, ami neked fájdalmas, miben vagy merev, miben nem vagy merev, miben vannak traumáid, kudarcaid, sikereid, és ezt hogyan lehet akkor elkezdeni tudatosítva változtatni. Erről szólnak a tesztek. Állapotfelmérés. Persze. De állapotfelmérés. És akkor hogy kereshetek én egy ilyen hangulatban társat? Ott van, hogy társkeres. Különböző tesztjeink vannak egyébként. Tehát milyen állapotban? A maiban, amikor holnap Hát nem, én nem tudom, hogy
most milyen állapotban van. Hát az a kérdés, hogy ma kijön egy eredmény, holnap más lesz. Egy darabig nem változtatható, mert hát a tesztet csak egy bizonyos idő leteltével lehet újra kitölteni. Nem, az állapotjelző, mint hogyha valakit lefotózna, például nézzük a fotókat. Fiatalkori fotó, 30 éves korban, vagy 40 éves korban, és akkor lehet látni az öregedés jeleit. Például. Tehát az, hogy hogyan viszonyulunk a dolgokhoz, ez nem változik egyik napra a másikra. Hát ennek a megváltoztatása rettenetesen sok idő. Mint ahogy felismerek valamit, hogy ez gáz. Majd jön a következő szituáció, és annak ellenére tudom, de ugyanúgy reagálok. Mondjuk indulatból, és kikérem magamat. Tehát magamnak. Tehát amikor csinálok egy tesztet, az azt jelenti, hogy ha én nem kezdek el tudatosan odafigyelve melózni, az nem fog megváltozni. Tehát akkor olyan vagyok egy jó ideig. Mert ezért javasoljuk mi azt, hogy a tesztet nincs értelme a következő hónapban kitölteni, mert nem lehetséges. Azt hiszem, hogy legközelebb fél év múlva lehet kitölteni. Addigra vagyok már, addigra fejlődik bennem valami? Valamennyi, ha tudatosan elkezdek dolgozni. Akkor fogok, hogyha másként gondolkodok, akkor fogom észrevenni, hogy hoppá, ez a kérdés ez olyan, hogy feszegeti a felelősségemet, mert hogyha nem vállalom felelősségemet, akkor mutogat a csajok, a szemét kurvák. Észreveszem, hogy hoppá, hát ez a kérdés arra utazik, hogy a csajok szemét kurvák, miközben van egy olyan, egy bagatel kérdés, amit nem is vettem eddig észre, ami kihangsúlyozza, hogy hát én vagyok a hunyó. Például. Önnél mennyivel egyeznek a saját véleménye a kitöltött tesztek? Teszterelő. Ez egy jó kérdés. Az utolsó 2 kérdésre még nem adtam meg a választ. Melyik az utolsó 2 elfelejtettem? Én sem emlékszem. Akkor jó. Ott ültem és agyaltam, hogy az utolsó 2-t hova rakjam. És önnél kitöltötte? Önnél? Teletrafált, vagy voltak eltérések a saját az az izgalmas, hogy egy kicsi paradox a helyzet, mert amikor valaki kitölti a tesztet, akkor szembesül a Csernus Imre videó véleményével. Komolyan? Igen, ön társfüggő. Komolyan. Magam minden de nem válaszolt, válaszolt. minden centit csinált egy véleményt. Nem a gyógyszíkusban van ez tere. Készített egy videó véleményt. Bizonyos csoportokhoz együtt csináltunk ilyen videóvéleményeket, és már nagyon sok ilyen videóvélemény van, a matek az a végén összeszűri ezeket a véleményeket, és akkor lesz összesen egy adott percnyi vélemény, ami lehetőség szerint nem személyre szabott, de igyekeztünk az illető ember személyiségvonásait matematikai szempontrendszer alapján formálni. Hát maga a jutalom. Hát, hogyha azt jutalom... Nagyon jó kérdéseket tettek föl, mert legalábbis én órákon keresztül ültem ott és gondolkodtam. Tehát az nem. De, hát át kell rá. Ez nem 2 perc alatt történik. Volt egy cikis kérdés, ami hogy lopottak iskolába. Nem tudom. Ilyen kérdés nem volt. Olyan kérdések, hogy például melyik jellemzőm az irányító típus, vagy az, hogy szeretek-e irányítani, jobban szeretek irányítani, mint hogyha engem irányítani, stb. Tehát ilyen jellegű kérdések voltak. Ez pont nem volt sarkalatos kérdés, de volt, hogy ültem és gondolkodtam, és nem az első tesztet kitöltöttem, és másokon csak így átmutattam. X, és ennyi. Ezzel meg ültem és gondolkodtam, és mondom, hogy utolsó kérdés. De ilyenkor, hogy melyik kérdés, amit hogy értsen a hölgy, azért ne haragudjon. Azért nem, mert egy adott kérdés, ami az illető úrnak fontos, a többieknek nem fontos. Tehát ezért fontos inkább, hogy megértsék azt, hogy ott, amikor szembeülök a teszttel, önmagam megmérettéséről van szó,
És én azt vallom, hogy ez érem tartozik. Ez az intimitás, amit tiszteletben tartunk ezzel a portállal, ezért hangsúlyozzuk ki az őszinteségen kívül a bizalmat, és hogy ez őrá tartozik. Ezért igazából ezt, hogy ez a vélemény, hogy ez milyen, az övé. Válaszoljuk a hölgy kérdésre, hogy valamit mondjuk, de mégsem. Hogy példákokért volt kiírt kérdés, erre emlékszem. Az egyikre igen, hogy mennyire szeretek szeretetet adni talán, és akkor, hogy mennyire fontos nekem az őszintesség, és ezeket kell sorrendbe rakni. És ott gondolkodtam, hogy melyik a fontosabb nekem, az, hogy szeretetet adja, vagy az őszintesség. Ez nagyon nehéz. Legalábbis nekem az ott, és ez most egy intim, most egy kicsit. Igen, és hát éppen ezért nehéz egy kicsit ez a teszt, mert persze ott meg lehet utána módosítani, csak ember nem mindig tudja magába fölállítani akkor a sornál. És a belépés az ingyenes vagy valami? A belépés az teljesen ingyenes. Micsoda? Igen, ez felmerült bennünk, és valószínűleg, hogy lesz majd ez az e-mail cím alapján történő belépés, de erről még gondolkodunk, mert hogy a Facebook ez bizonyos szempontból a hitelességet is jelenti, bizonyos szempontból persze kivéve, hogyha nem valaki teljesen másik fotót rakott fel magáról, akkor nem. De valahogy muszáj szűrni ezt a dolgot, és most egyelőre így gondolkodunk, de gondolkodunk, hogy ezt hogyan oldjuk meg. Jó, van egy kérdés? A másként becsapni a teszteket becsapni eleve nem lehet. Mert hogyha elvonatkoztatok a teszttől, akkor az illető ember csapja be önmagát. Nézzük ezt. Teljesen más választ adok, mint amilyen vagyok. Tegyük fel. Akkor a matematikai számítással a rendszer kiszűri, hogy valami ott nem stimmel, ez matek. Mert az ember nem veszi észre azt, hogy a tesztek azok valójában úgy vannak megcsinálva, hogy egy adott kérdés, profil, a 10. kérdésnél visszajön más szavakkal feltéve. És ezt a memória nem tudja rögzíteni, mert már nem emlékszik. De ugyanakkor elárulja, hogy ezen kellett agyalni, nem a kérdések felvetésénél, hanem ugyanazról a problémára, hogy hogyan tudnak úgy visszatérni más mondatokkal, hogy aki olvassa, az ne vegye észre. Tehát ezért van az, hogy ki fog derülni, hogy valami nem stimmel, és éppen ezért az illető embernek a saját száma az lejjebb fog lenni, mert a rendszer érzékeli, hogy valami nem stimmel. Tehát az illető ember önmagával szúr ki. Ötvözve azzal, hogyha tegyük fel még ezt a rendszert is, mondjuk egy magas indexszámot kap, találkozik valakivel, aki őszinte, és annak magas indexszáma van, előbb-utóbb előbb ki fog derülni, hogy az illető nem frankó. Időkérdése. Tudja, a időkérdés, hogy a lóláb mikor bújik ki. Szóval nincs értelme igazából mellé dumálni, mert mint ahogy a teszt kitöltését siettetni sem érdemes, de erre azt találtuk ki, hogy ha gyorsul, vagy látjuk, hogy oda vannak dobálva a válaszok, akkor úgymond besétálok oldalról. Hova siet, kedves uram? Lépjen vissza a teszt elejére. Hamar munka sosem jó. Hát ez nagyon szerves. Érdemes megnézni ezt, hogy mit csináltunk. Akkor csalni is érdemes velem. Hát ki akarja próbálni, hogy milyen csernos, amit éppen bejön. Van ez az opció, hogy hogyan látnak
mások, és meg kell hívni mondjuk a barátainkat, hogy ki mennyire ismer, mennyire nem ismer, ilyesmi. Viszont, hogyha valaki, én meghívom mondjuk a barátaimat, de ők mondjuk nem szorulnak rá erre az oldalra, tegyük fel, mert az önismeretük rendben van, nem akarnak se barátot, se alkalmi kapcsolatot, se lakos kapcsolatot keresni, akkor ez mégis kivéthető valahogy, hogy ők ne kerüljenek bele közvetlenül a keresők közé, Hát csak hogy nem, mondjuk nem, vélemények nem, vannak, mint rólam. Nem kerülnek be ezzel. Csak ellenetek meghívva erre az esetre. Erről is ennyi. Ennyi, igen. Fel tudod válaszolni a rendben, akit meghív valaki, hogy értékeljük, ő teljesen függetlenül értékelhetőségnek sehol nem marad semmilyen nyoma, egyszerű kérés. Ezután, hogyha úgy dönt, hogy nem lép be a Killing Finder-t, akkor semmi köze a Killing Finder-et. Neki nem kell regisztrálni, neki nem kell a Facebook ID-et felad, semmi köze. Tehát nagyon nagy hangsúlyt fektetünk a biztonságra, és hogy az információk ne legyenek átláthatóak másik számára, másik ember számára. A biztonság és a bizalom kulcsfontosságú. Az a kérdésem, hogyha ez a találati egyezőség az a két személyiség hasonlóságát mutatja? Így van. Tehát, hogy az az alapfeltételezés, hogy a hasonló emberek illenek össze, és nem pedig az, hogy közeledének is mondani. Nem a hasonló, hanem Tehát például a válaszok alapján, amelyek mindenre kiterjedőek, tehát különböző személyiségvonásokra, érdeklődési körre, szexualitásra, illetően vágyakra, hogy szeretnénk gyereket, nem szeretnénk gyereket, meg stb. Tehát éppen ezért akkor kapok egy indexszámot, ami súlyozva van, és a másik ember indexszáma is szintén súlyozva van, és a motor ezt a kettő a súlyozottsági számok alapján méri össze, és akkor kapok egy feltételezett indexet, hogy a másik ember mennyire kompatibilis velem. Ami valójában az előszűrést jelenti, ami remélem, hogy nem fognak készpénznek venni, mert tapasztalat nélkül, mint ahogy beszéltem volna a Petivel előtte, hogy ez a rendszer nem adja át az illatokat, a feromonokat, ehhez szükséges találkozni. Csak itt a másik ember is tudja, hogy én körülbelül hogyan vélekedek bizonyos dolgokról, és az teljesen más. És ha van még egyéni szimpátia, akkor hát sokkal nagyobb eséllyel látok neki valaminek. Igen, akkor én válaszolnék. Vannak kérdések, amiről az azonos... Peti, gyere ki, mert itt jobban lehet hallani. Igen, így nem lehet hallani. Itt nem lehet hallani. Gyere ide ki, és akkor úgy válaszoljál, mert az akusztika az olyan, hogy felfele megy. Szóval vannak kérdések, ahol ahogy az úr mondta, a hasonló válaszok azok adnak egy jó összeélést. Csak mondok egy példát, hogyha mondjuk van egy pár, ahol az egyik ember inkább otthonülős, a másik pedig szeret eljárni, szórakozni, bulizni, akkor nyilván az a jó összeélés, hogyha mind a kettő szeret elmenni együtt bulizni, vagy mind a ketten szeretnek otthon ülni. Ez egy nagyon kicsi apró szempont, de hogyha sok ilyen szempontot nézünk, akkor sok ilyen kis kérdésnek az összességéből jön ki az, hogy ezek az emberek egymáshoz illenek ebből a szempontból. Aztán vannak más kérdések, ahol pedig nem az azonos válasz, vagy a hasonló válasz a jó, hanem az összeélés, tehát ahol az ellentétek mondták egy adott esetben. Például mondjuk erre egy példa, hogy két vezetőtípusú ember, aki mondjuk ez a két tudás egy csávában típus, ez nem annyira illik össze. Nyilván a kicsit alárendelő jobban illik egy vezetőtípusú emberhez. Tehát itt akár az ellentétek mondják egymást, tehát nem a... Vagy például, hogyha én azt töltöm ki, és belegondolok, hogy igen, képes vagyok alkalmazkodni, például, akkor, hogyha van például két tudás, mert ez mindig rajtam fog múlni, hogy jön egy indexszám, hogy az illető ember szimpatikus lesz-e, az alapján vagy sem. És akkor, hogyha én tudom, hogy mit jelent az önismeret, mit jelent az alkalmazkodás,
kontra megalkulás, akkor ő is dudás, én is dudás, de alkalmazkodunk egymáshoz, mert fontosak vagyunk egymásnak. Például. Ez is személyiségfüggő az egész. Tehát ezért mondom, hogy ez nem azt jelenti, hogy na most itt egy univerzális receptet kapnak, amiben nem szükséges beletenni a munkát. Ilyen nincs. Kapcsolat az csak munkával őrizhető meg. Az ismerkedés alapjait könnyítjük meg. De nem mindent mondom, hogy hogyan látok neki valakivel ismerkedni. Mit tudok róla, vagy mit nem. Visszatérve még az előző úr felvetésére, hogy vajon ugyanúgy töltené ki másodszor a tesztet. A teszt úgy van megkonstruálva, hogy a domináns válaszok, amit felülre teszek, vagy amit oda teszek, azt valószínűleg legközelebb is oda tenni. Az, hogy a középmezőnyben ott 2-3 megcserél, ez nem érdekes. Tehát ez nagyon kis súllyal vesz részt a számításban, hogy ott középen mi van. Fontos, hogy mi kerül fölülre, mik kerülnek és mik kerülnek volna, és ez valószínűleg. És mivel nagyon sokszor rákérdezünk nagyon hasonló dolgokra, azért az átlagban, ami alulra és fölülre kerül, az azért ki fogja adni azt, ami önnek jellemző az egyéniségére, az holnap, és ugyanaz lesz a holnap után is. Lehet, hogy fél év múlva nem igaz, de rövid távon biztos. Vonásokon belül nagyon sok szempontrendszert vettünk tekintetbe, és arra, mert hát, hogyha belegondol a személyre szabott válasz, az akkor lehet, hogyha elmegy egy interpersonális kapcsolatba, és akkor a másik ember, aki független és objektív és tapasztalt, elmond önnek valamit. Az egy személyre szabott dolog. Ez pedig a fő vonásokat illetően megcélzó vélemény ötvözve, hogy például, hogyha én a Petit úgy szeretem, hogy közben teker, állandóan fájdalmat okozok neki, akkor én azt mondom a véleményben, kedves uram, nem gondolja azt, hogy előbb-utóbb a másik ember meg fogja elégelni a fájdalmat, és ott fogja hagyni őt? Például a fő személyiségvonások valamilyen viselkedési formációt eredményeznek, amelyek bizonyos következményekkel járnak, ami mindannyiunkra vonatkozik. És ezt foglalom össze. Hányféle ilyen videóválasz van? Tessék? Hányféle ilyen válasz van? A kombinációs lehetőségének. Zsernus doktor hányszor jelenik meg még? Ez nem olyan, a kombinációk száma az egy izgalmas. Ez a videóértékelés nem előbb kell, nem a doktor ülött a gép előtt is felmondja, hanem előre felvették. Tehát van egy csomó felvett videó, és a kombinációk megjelek. Megszámoljuk. 2304 féle kombináció jöhet. Tehát... És ezt mind fel kellett mondani? Nem. Sok több is videó van, amit valami azt rakunk egybe, valamelyiket, amelyik a legjobban illik az illető személyiségére. És akkor ezt különösen elmondani a doktorunk. Millió egyféle Jézus. Sokféle. Sok volt. De ez a kombinációk nem ennyi videót mondok, akkor még most is ülünk a szívesen. A pontos kérdés veszik a folyamatosan 24 órán keresztül másodpercenként, csak összevágják a másodpercenként. Nagyon érdekes visszajelzéseket kapunk amúgy, mert be lehet írni a videó, tehát miután meghallgatta az illető a videót, lehet egy 1-től 7-ig skálán reagálni, hogy mennyire illet rá. Hát 5 alatt nem nagyon van, a legtöbb az 7-es, ilyen 6-os, 7-es. És hát nem mindenki, de sokan írnak, be lehet írni, hogy és mi a véleménye róla, és hát tényleg sokféle véleményt hallunk. Általában pozitív. Vagy találó, azt mondják, hogy igen, ez így van.
Hát igen, tehát hogy nekem egy tetszik legjobban, de az megint vulgáris, úgyhogy nem szükséges. Nem baj, mondja. Hát itt már. 7-est adott az illető, és azt hiszem, hogy Csak annyit mondhatok, hogy miközben ezt az egészet beindítottuk, volt egy csomó teszt, amit kitöltötte, és a médiában dolgozó és prominens személy, illetve ismert személy kitöltötte, médiaszemélyiség, majd kiküldött mindenkit a szobából, amikor arról volt szó, hogy most végighallgatja, és utólag mesélte azt, hogy úgy képzeld el, hogy a 10. másodpercben arra, amit mondtál, elkezdtem sírni. Mert vannak videók, ami nagyon betalálnak, hát ugye, ahogy Imre mondja is, meg amit mond, és ha véletlenül ez onnan, hát nyilván ez nem egy mágia, tehát betalálható úgy, hogy a reakciók között is van ilyen, hogy írják, hogy sírva hallgasszam végig. Tehát betalál. De én mindig mond egy kis tanácsot is a végére, és hogy meg azért is tudom, hogy ezt egészen. Szóval így körülbelül ez egy ilyen előtájékoztató, beszélni sok mindenről tudnánk, de megtapasztalni ezt teljesen meg, azért, hogyha valaki úgy gondolja, csinálja meg, és szerintem utána majd a sajtóképviselővel folytatjuk, de nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és akkor lent lehet folytatni. Köszönöm szépen! Az enyém elhagyott, igen. Elvittem a Balatonföldi házba.